A 100 Hold Park az a Just Nature projektnek az egyik teszthelyszíne. A másik helyszín a Dési Huber általános iskolának az udvara. És itt az volt a célunk, hogy leteszteljük, hogy néznek ki a valóságban, és hogy kell megvalósítani természetalapú megoldásokat. A természetalapú megoldás teljesen más, mint egy sima, egyszerű városi zöld felület. Itt arra fektetjük a hangsúlyt, hogy ökoszisztémákat hozzunk létre, illetve ökoszisztémákat állítsunk helyre, és hogy ezek az ökoszisztémák ne csupán az élőhelynek a biztosításáról szóljanak, hanem legyenek olyan konkrét emberi, társadalmi, mérnöki problémák, amiket megoldanak. A természetalapú megoldásoknak az a fő célja, hogyha egy egész városon keresztül egy láncolatuk kialakul, akkor az infrastruktúrává válik, zöld infrastruktúrává. És éppen ugyanolyan fontos lesz ezt a zöld infrastruktúrát létrehozni, fásítani, vegetációt behozni a városba, mint hogyha utakat építenénk, mint hogyha csöveket fektetnénk csatornázáshoz, vagy éppen az energetikai infrastruktúrát alakítanánk át. Konkrétan ezen a helyszínen, a 100 Hold Parkban háromféle természetalapú megoldást teszteltünk. Az északi csücskében egy háromszög alakú kis területen Miyawaki erdőt ültettünk, aminek elsődleges célja a levegőminőség javítása. A szomszédos útról, egy nagy forgalmas útról a kipufogó gázoknak a megszűrése, illetve a szállópornak a megkötése. A park középső területén található egy esőkert, illetve egy esőkerttel egybekötött játszótér. Itt arra törekedtünk, hogy próbáljunk meg természetes anyagokból megidézni egy kicsit a patak világát, a patak esztétikáját, és mindezt tettük oly módon, hogy magába a területbe be van építve az esőkert konkrétan. Az esőkertnek pedig az a szerepe, hogyha nagy, lezúduló, intenzív csapadékmennyiség éri a területet, akkor ezen a területen össze tud folyni. Itt meg tudják a növények a gyökérzónába szűrni ezt a vizet, egy kicsit meg tud tisztulni, és szépen lassan elszikkadni. Így ezzel megakadályozhatók árvizek, pelvizek, illetve az, hogy a csatornarendszer túltelítődjön. A harmadik természetalapú megoldás az pedig gyakorlatilag mindenhol körülöleli a parkot. Ez a virágos rét, amit már a magyar köznyelven méhlegelőként mindenki ismer.